a baj, épp hogy látod ezért. A szarva úgysem fogunk nőni vele. Kurva drága a föld. Igen? Mit üzensz a YouTube világának? Hellóka! Matig vagyok, ez pedig itt a hagyományteremtő első abonyi zebravadászat! Mondjuk egy kurvára központban akartam ezt fölvenni, de hát akkor most már itt vesszük fel. Elmegyünk zebrára vadászni, és kurvára élvezni fogunk, és hagyományt teremtünk. Csak ne sajt! Találkozunk. Vagyunk ilyen idióták! És ne élvezzük! Nem minket fognak hülyének nézni, érted, hogy itt járkálunk egy stukkerról, és közben egy zebrára vadászunk. Az meg nem hoztam maszkot. De ezért nem fogunk kapni sapkát sem. Mondd, hogy a való világ nem azt mondja, hogy nem ugyanaz. Hello, bocsi! Olyan kérdés, egy zebrát nem lehet itt erre mozogni? Vá, figyelj! Hello, bocsi, nem láttatok erre felé egy zebrát? Jelzi a Miki! Jó a hajad! Nem látom. Ó, bocsi, nem láttatok erre felé egy zebrát? Igen. Merre ment? Nem tudom, én még arra láttam. Arra felé? Ó, köszönöm!